Szilárd vidéki vállalkozó, meglátogatja egyetemista fiát Budapesten. A vállás óta nem túlságosan jó a viszonyunk. Robi nincs itthon. Mivel az apa nem akadt fia nyomára, 2 hónapja nem láttam, és nem is beszéltünk. profiktól kér segítséget. Ráállítom a legjobb emberemet. Fönnáll a lehetősége, hogy valami komolyabb baj esett. A jelek arra utalnak, hogy a fiúval baj történt. Ha Robi hetekre eltűnik, szerintem számítani lehet arra, hogy valaki keresni fogja. Szilárd sikeres vidéki vállalkozó, cégében csaknem 300-an dolgoznak. A vállalkozás másfél évtizede fut, a férfi minden idejét beleölte, hogy sikeressé tegye cégét. Erre azonban ráment a házassága, 3 éve elvált feleségétől, Grétától. Szilárd egyetlen fiát, Robit Budapesten felvették a jogi egyetemre. Szilárd ennek örömére vett egy lakást a gyereknek, hogy az egyetemi évek alatt ne kelljen kollégiumban laknia. Robi végre beköltözött az új lakásba. Én ugyan vettem volna neki új bútorokat, de ő erre azt mondta, hogy ez csak felesleges kiadás. És ő tökéletesen megelégszik a nagyszülei bútoraival is, mert így állítólag otthonosabban érzi magát. Azt hiszem, egy kicsit megnyugodhatok. A gyerek végre elkezdheti az önálló életét. Bár az az igazság, hogy a vállás óta nem túlságosan jó a viszonyunk. De annak azért örülök, hogy Robi jó helyen van. Ugyan kicsit tőlem messze, de majd néha meglátogat. Szilárdot egy üzleti tárgyalás Budapestre szólítja. A megbeszélés után a férfi úgy dönt, hogy meglátogatja a fiát. Jó napot! Miben segítetek? Jó napot kívánok! Tomori Szilárd vagyok. Tomori Róbert édesapja. A fiamat keresem. Már hogyha nem tévesztettem el a házszámot. Nem, csak Robi nincs itthon. Értem. Bejöhetek? Persze. Köszönöm. És Robi? Merre van? Nem tudom, nem szokta megmondani, gondolom az egyetemen. És maga? Kicsoda? Digányi Ferenc. Röviden csak Dega. És a barátnőjével laknak itt, kedves Dega? Igen. Robival 3-asban? Igen, albérlők vagyunk. Albérlők? Persze, Robi azt mondta, nagy a lakás, és hát, hogy jól jön a rezsikiegészítés. Értem. Ha Robi esetleg hazajönne, akkor mondja meg neki, legyen szíves, hogy itt volt az édesapja és kereste. És majd hívjon engem fel. Természetesen megmondom. Köszönöm szépen. Minden jót kívánok. Viszlát. Robinak nyoma sem volt a lakásban. Lehet, hogy barátnője van és nála alszik. Bár azt nem igazán értettem, hogy mit jelent az, hogy rezsikiegészítés. Hiszen én annyi pénzt küldök neki, hogy abból 2 lakást is fenn lehetne tartani. Szilárd nem várja meg, míg üzenete eljut a fiához, már hazafelé felhívja Robit. Itt Robi, ha mondani valód van a számomra, ki vele? 3, 2... Halló? Szia, én vagyok. Láttam a számon. Mit akarsz? Fenn voltam Robinál a lakásban. 2 idegen fogadott. Tudsz te valamit erről? Semmit. Robinak még csak nyoma sem volt a lakásban. Mikor lettél ilyen aggódó? Most nem rólam van szó, hanem a gyerekről. Robi magánügye mit tesz a saját lakásában? Technikailag az még az én lakásom. Ez a baj veled, Szilárd. Most ezt miért mondod? Nem kell minden egyes alkalommal körbevizelned a területedet. Mi van? Most miért állsz meg te barom? Menjünk már! Hát én ezt nem hiszem el, komolyan mondom. Gréta a legegyszerűbb kérdésre sem tud normálisan válaszolni. Most mibe telett volna neki elmondani, hogy hol van Robi és hogy mi van vele? Szilárd elhatározza, hogy beszél Robi gimnáziumi barátjával, Kornéllal, aki szintén Budapesten tanul. Miután megszerezte a fiú telefonszámát, megbeszél vele egy találkozót. Jó napot! Szervusz, Korné. Történt valami, vagy miért akart találkozni velem? Robiról van szó.
Nem sok mindent tudok róla, mióta felköltöztünk, nem nagyon tartjuk a kapcsolatot. De csak összefutottatok egyszer vagy kétszer, vagy beszéltetek telefonon? Nem igazán, lényegében 2 hónapja nem láttam, és nem is beszéltünk. Egyszer sem? Egyszer sem. Nem is hívott? Nem. És te őt? Talán egyszer, de üzenetrögzítő volt csak, ha jól emlékszem. Kicsit elsodródtunk, de évelején sok elintézendő dolog van, ilyenkor mindenki rohan, meg ezerfele szakad szét, szóval ez nem gond. Fenn voltam nála a lakásában. Senki nem tud róla semmit. Én Abban sem. reménykedtem, hogy esetleg majd te. Hát én sem. Sajnálom, hogy nem segíthettem. Hát még én. Hát köszönöm, hogy eljöttél. Igazán nincs mit. Szervusz. Viszontlátásra. Szilárd elhatározza, utána néz az egyetemen, hogy fia milyen órákat vett fel, és ha lehetséges, megvárja valamelyik szeminárium előtt. Jó napot! Kezi csókolom. Érdeklődni szeretnék. Miután? A fiam ide jár az egyetemre, és szeretném tudni, hogy milyen órákat vett fel. Sajnálom, uram, ez nem információs iroda. Nézze, én nem egy idegen órái után érdeklődöm, hanem a fiamé után. Miért nem kérdezi meg akkor a fiát? Hát azért, amiért itt vagyok. Mert hogy eltűnt. Nem találom sehol. Kérem, én csak azt szeretném tudni, hogy beiratkozott-e, hogy milyen órákat vett fel, és hogy egyáltalán benne van-e a rendszerben. Eltűnt a fia? Igen. Bejelentette a rendőrségen? Azok nem csinálnak semmit. Kérem, egy aggódó apa kéri erre önt. Mi a fia neve? Tomori Róbert. Hol tud mutatni igazolványt? Köszönöm. Bejelentkezett, de... De? A bejelentkezésen túl semmi nyoma a rendszerben. Értem. Ahogy nézem, számtalan hiányos adata van nálunk. A fia nem kezdte meg a fél évet. Értem. Köszönöm. Viszontlátásra. Éreztem, amikor beléptem Robi lakásába, éreztem, hogy itt valami nagyon nincsen rendben. Senki nem tud róla semmit. Hát én most elindulok, és utána járok ennek az egésznek. De akkor már nem leszek ilyen finom. Szilárd az információk birtokában azonnal visszasietett Robi lakásába, hát ha otthon találja Degát, aki információkkal szolgálhat fia hollétéről. Hol van Robi? Mondtam, hogy nincs itt. Azt látom, hogy nincs itt. De hol van? Aludt itt egyáltalán? Akár csak egyszer is? Melyik a szobája? Ez itt? Hol vannak a ruhái? Hol vannak az egyetemi cuccai, ha egyáltalán itt vannak? Álljon már le, ez magánlakás. Persze, magánlakás, az én magánlakásom, amit a fiamnak vettem. És 2 idegen lakik benne. Na most mondja meg, mit csináljak magával? Elmenjek a rendőrségre, tegyek feljelentést magánlaksértésért, vagy betörésért, esetleg gyilkosságért? Jó, ez már sok. Robi átadta nekünk a lakást teljesen barátilag. Hol találkozott a fiammal? Egy egyetemi buliban összehaverkodtunk. Mikor? 2 hónapja. Albérletet kerestünk, ő meg mondta, hogy van egy lakása, albérlőket keres. Kellett neki a pénz? Nem, azt mondta, hogy csak a rezsit fizessük. És mikor látták őt itt utoljára? 1,5 hónapja. És nem tartja ezt egy kicsit furcsának? Alapból furcsa srác. Ivott vagy drogozott? Nem úgy volt furcsa, lazább volt, mint a többiek a jogon. Aztán amikor kérdeztem, hogy miért nem költözik ide, azt mondta, hogy rossz a lakás karmája. Ó, ez az anyja dumája. Akkor elköltözzünk? Tőlem aztán lakhatok itt, ha akarnak. De tudja mit? Tegyen meg nekem valamit. Hogyha Robi jelentkezne, akkor hívjon fel. Viszlát! Viszlát! Szilárd felkeresi volt feleségét. Az meg sem fordul a fejedben, hogy Robi egyszerűen nem akar találkozni veled? Mit titkoltok? Az apa rosszat sejt, ezért magánnyomozókat fogad. Ráállítom a legjobb emberemet. A nyomozók megfigyelik az albérlőket. Ha Robi hetekre eltűnik, szerintem számítani lehet arra, hogy valaki keresni fogja.
Szilárd, az elvált vidéki vállalkozó meglátogatja egyetemista fiát Budapesten. De Robi nincs itthon. Mivel Robiról a barátja sem tud semmit, Szilárd aggódni kezd eltűnt fiáért. Azt látom, hogy nincs itt. De hol van? Szilárd úgy dönt, felkeresi volt feleségét, Grétát. Tudja, hogy Robi nagyon kötődik az anyjához, és reméli, hogy Gréta tud valamit a fiúról. Szilárd, mit keresel te itt? Robit. És itt van? Látod? No, ne tetesd már magad hülyének, tudod, hogy mire gondolok. 2 napja keresem, és nincsen sehol. Hívd fel. Már vagy 50-szer próbáltam, de csak az üzenetrögzítő válaszol. Lehet, hogy nem akar beszélni veled. Miért veled akar? Hívd fel nekem, légy szíves. Sajnálom, nem. Mit titkoltok? Mi van Robival? Nem titkolunk semmit. Az meg sem fordul a fejedben, hogy Robi egyszerűen nem akar találkozni veled? A gyereket pontosan ugyanolyan, mint te vagy. Ellenem nevelted. Nem kellett nevelnem, látta, hogy az apja nem foglalkozik az anyjával. Más nőkkel viszont igen. Egy volt. Egyetlen egy. És ha jól tudom, ez kettőnkre tartozik, és nem a gyerekre. Fogadd el, hogy a fiad önállóan gondolkodik. Hát most éppen nem tudom elfogadni, mert hogy eltűnt. Ja, és nem jár be az egyetemre se. Nyomozol a fiad után? Hát nem hagytatok más választást. Most vajon min lepődött meg? Nem tudta, hogy Robi nem jár be? Vagy nem nézte ki belőlem, hogy ezt kiderítem? És ha most nem hívott fel nekem, akkor a következő lépés az lesz, hogy elmegyek a rendőrségre, és bejelentem, hogy eltűnt. Nem kell rögtön ilyen drasztikus lépéshez. Hívd fel! Ne tedd ezt, ne üldözd a saját fiadat. Csak tudni akarom, hogy jól van-e. Kicseng. Hangosítsd ki. Itt Robi, ha mondani valód van a számomra, Ennyi. ki vele? Akarsz még valamit, vagy mehetek már haza? Nem akarok semmit, menj csak nyugodtan. És hogyha van valami, akkor hívjatok fel. Nem szólok, Szilárd. Bosszantó és irritáló, és nem tudom, hogy miért csinálja. Félreléptem, elváltunk, elvitte a cégem csak nem felét. Mindent újra kellett kezdenem, és még mindig tartja a haragot. Pedig már mindenért megfizettem. Mivel sem az albérlőkkel, sem Kornéllal, sőt még Robi anyjával sem jutott semmire, Szilárd elhatározza, hogy profi segítséget kér. Fénykép Robiról. Tavaly nyáron készült. Kedves arcon. Tehát azt mondja, hogy 2 hónapja nem látta őt senki. Igen, az albérlői szerint 1,5 hónapja, a gimnáziumi osztálytársa szerint 2 hónapja, az anyjáról meg fogalmam sincs. Nem jellemző rá semmiféle depresszió vagy öngyilkossági hajlam, ugye? Hát én nem tapasztaltam semmi ilyet. Bár az anyjával töltötte az összes idejét. Én általában dolgoztam. Volt úgy, hogy napi 16-18 órákat is. Érthető. De nem hiszem, hogy ártott volna magának. A mobilja rögzítő van, ugye? Igen, már 3 napja. Ez is idegesít engem egy kicsit. Az emberek azért használják a mobiltelefonjukat, nem igaz? Én azt sem tudnám elviselni, hogy a 3 percig ki lenne kapcsolva, nem hogy 3 napig. Értem. De én tényleg aggódom érte. Lehet, hogy egy nagyon rossz apa voltam, de higgy el, nagyon aggódom érte. Találják meg nekem. Rendben. Ráállítom a legjobb emberemet, de 1-2 dologban egyeztetnünk kell. A pénz nem számít? Jaj, nem erre gondoltam. Engedélyt kell adni, hogy bekamerázzuk a lakását. Mire készülnek? Először is. Mivel Robinak a lakásának ön a tulajdonosa, ezért engedélyével bekamerázzuk a lakást, ami megfigyelhetjük az albérlőket. De hát azt mondták, hogy szólnak. Hát ez a munka nem a bizalomról szól. Másrésztről figyeltetjük és követjük a gimnáziumi osztálytársát és az ön ex-feleségét. Nem, arról szó sem lehet. Mert? Hát Kornélt természetesen követhetik, de a volt feleségemet hagyják ki ebből az ügyből. Miért? Ez egy kicsit bonyolult ügy. Jó, hát az az igazság, hogy a volt feleségemmel a viszonyunk nem éppen a legjobb, és ez rányomja a bélyegét a Robival való kapcsolatomra is. Szóval Grétát hagyjuk ki ebből, jó? Ahogy gondolja. Köszönöm. Egyébként mindenben benne vagyok. Mikor kezdenének?
Mihelyt aláírtuk a szerződést, tessen parancsolni. Köszönöm. Robi 19 éves, kiszabadult a szülői házból, és most kezd el önálló életet élni. Ilyenkor a nagy szabadsággal együtt járnak a túlzások is. Reméljük, nincs nagy baj. Az elsődleges feladat a lakás bekamerázása, ehhez azonban meg kell várni, míg az albérlők távoznak. A nyomozóknak szerencséjük volt, erre az estére Dega és Anita közös programot szerveztek. Látod? Oké. Rakom a többit. Ismételd meg? Mi az, hogy visszajönnek? Hát jó, hogy az utcán eszedbe jutott. A húgom lelkét miatt működött, ha elfotózom le. Jó van, na, bocsánat. Még valami, amit elfelejtettünk? Nincsen semmi. De hogyha ma itt vagyunk, akkor viszek még egy kocsit, mert hajnalban hideg lesz. Dega! Mi van? Hol van a kék kulcsi? Honnét tudjam, hozzá egy másikat. Beteszed a kacsóba? Csak menjünk már. Oké. Meleg helyzetekre minden nyomozónak számítania kell. A lényeg, hogy ne essünk pánikba. Most bekameráztam a lakást, úgyhogy innentől kezdve mindent látni és hallani fogunk. Dega és barátnője kínosnak találja a kialakult helyzetet, és kétségeik támadnak a főbérlőjük miatt. Azon gondolkodtam, ne keressünk új albit. Menjek rá ott öltöst? Na. Hát akkor maradunk. Robi, úgyse ide haza. És akkor az apját se kell felhívnom. Kínos volt? Nagyon. Azért kellett elraknom a képet, majdnem összetörte. Hű. Nem kellene megkeresnünk Robit? Vagy legalább szólni neki? Azt hogyan? Azt tudom, hol van. De tegyél be a sajtot. Jó, én nem felejtettem el. A megfigyelések alapján Gábor úgy gondolja, Szilárd elhallgatott néhány fontos információt, ezért megbeszél vele egy találkozót. Jó reggelt! Jó reggelt! Már is van valami jó híre? Az még sajnos nem, viszont volna pár kérdésem. Úgy érzem, hogy nem volt teljesen őszinte hozzám. Tudnom kell pontosan, hogy milyen a kapcsolata a fiával. És mi köze ennek Robi előkerítéséhez? Az első és legfontosabb feladatunk, hogy kiderítsük, hogy Robi eltűnése mögött valamilyen szándékosságot vagy külső tényezőt kell keresnünk. Tehát, hogy magától lépett le, vagy hogy elrabolták? Kisarkítva, igen. Tegnap volt időm, és utána néztem a kapcsolatuknak. De minek? Nyugodjon meg, csak nyilvánosan elérhető információkat használtam. És ebből arra következtettem, hogy az önök kapcsolata lényegesen rosszabb, mint ahogy azt ön tegnap sejtetni engedte. Nem, egyáltalán nem volt rosszabb. Na jó, rosszabb volt. Meséljen róla. Egyszerű történet. Banális. Amikor megalapítottam a cégemet, akkor napi 16-18 órákat dolgoztam. Gréta otthon volt a gyerekkel, én meg húztam az igát, szóval minden teljesen normálisnak tűnt. Azzal bíztattam magam, hogy ha majd beindul a cég, akkor majd több időm lesz. Értem. De aztán beindult a cég, és én ugyanannyit dolgoztam. A feleségemmel persze elhidegültünk egymástól, közben a gyerek is felnőtt, és persze lett egy új nő. És én nagyon gyorsan lebuktam azzal, hogy félreléptem. Robi hány éves volt ekkor? Körülbelül 15 lehetett. A legrosszabb korban volt. Sérülékeny volt, meg hisztis, és a tanulmányi eredménye is leromlott. Aztán meg, hogy engem bosszantson, direkt olyan dolgokkal kezdett el foglalkozni, amiről tudta, hogy az engem idegesít. Mint például? Például a festészet. Elkezdett festeni. Mindenféle mázolmányokat készített, tele volt festékszaggal az egész lakás. Aztán persze
Én voltam a hibás mindenért, és ott rugott belém, ahol csak tudott. És erre még Gréta is rátett egy lapáttal, beadta a vállókeresetet, hosszasan pereskedtünk a cégem feléért, és aztán meg elköltözött. Robi folytatta tovább a festészetet? Azt én nem tudom. Ugyan nálam lakott, de az anyjához járt haza. És aztán hosszú veszekedések után rávettem arra, hogy egy normális egyetemre adja be a jelentkezését. Jó. Köszönöm. Utána nézek ennek is. Kérem, ez most nagyon fontos? Fontos. Minden apró részlet fontos. Végül is a fiáról van szó, nem? A fiú az anyja mellett nőtt fel, úgyhogy nincs is rajta mit csodálkoznom, hogy rá hasonlít. Azt hiszem, most már sok mindent másképp csinálnék. Richie időközben folytatja az albérlet megfigyelését, hát ha megtud valamit Degáéktól. Kidöglöttem. Tudod, azért engem foglalkozott ez a dolog egy kicsit. Melyik? Robinak az eltűnése. Lehet, hogy az apjának igaza van. Az egy seggfej. Figyelj! Robi jó fej, de tényleg nem jelentkezett. Még csak fel sem hívott minket, hogy minden rendben van-e. Itt adta nekünk ezt a lakást 3 napi ismertség után. Én azért a helyében kicsit izgulnék, mi van, hogyha mondjuk kiraboljuk. Szimpatikus fejünk van. Neked nem annyira? Akkor laza a csávó. Túl laza. Mi van, hogyha mondjuk orgiákat szervezünk itt? Vagy eltizeljük a nagymama bútorait, meg könyveit? Szeretném. Tudod, hogy értem. És mit javasolsz? Hogy ismernek már van készterved? Ott van az a haverja, a Kornél. 5 éve ismerik egymást, és azt hiszem, ő az egyetlen barátja itt Budapesten. Szóljunk neki. De hogyan? Mesélt nekem egyszer pár órájáról. Beugrom az egyikre. Vagy legalábbis oda megyek, hát el tudom csípni. Oké. De semmi pasizás. Irány Kornél, meg kell keresnem a srácot, mielőtt Anita odaér. Richie kitalál egy fedősztorit, és reméli, hogy ezzel sikerül kicsikarni a Kornélból valami információt Robi hollétére vonatkozóan. Megnéztem a kiírást, de semmi nem volt feltüntetve. Nem lesz, igazából téged kereslek. Mert? Azt hallottam, te vagy a Robi haverja, a Tomori Robi. És? Figyelj, égre földre hajtom a srácot, de sehol nem találom. Miért hajtod? Kölcsönkértem tőle egy kis pénzt egy mocira, és azt beszéltük meg, hogy a hónap végén visszaadom. Sose láttalak, hol ismerkedtetek meg? És honnan tudod, hogy én a Robi haverja vagyok? Egy buliba találkoztunk, Degáék is ott voltak, ott beszélt rólad. Tudod, én leszállítottam neki valamit, aztán meg ő adott kölcsönpénzt. Fogalmam sincs, hogy te mit szállítottál le neki, de nem is érdekel. Jó, ez nem is rád tartozik. Hidd el, semmi illegális nem volt benne. Nem vagy nekem szimpi haver. Pedig a pénz itt van. Persze, a pénz ott van, de hogy te ki vagy, arról fogalmam nincsen. Úgyhogy ha tudnám, hogy hol van a Robi, még akkor sem mondanám el. Figyelj, haver, nem nekem teszel szívességet. Én csak vissza akarom adni a pénzt, amit betartozom neki. Milyen motort vettél? Egy használt endurot. A találkozó korán sem volt felesleges, bár a srácból nem sikerült semmit se kiszedni, de az biztos, hogy Kornél titkol valamit Robival kapcsolatban. Mostantól figyelni fogom. Kornél az egyetemről Robi lakására siet. Úgy gondolja, Dega magyarázattal tud majd szolgálni az ismeretlenre, aki Robit kereste az egyetemen. Szevasz. Bejöhetek? Szia. Köszi. Jó van. Mivel nem tudsz leállni? Csak történt valami, amit nem tudok megmagyarázni. Én meg nem hiszek a számodban. Mi van? Úgy csak vicceltem.
Hát nincs vicces kedvem. Leülsz? Sört? Leülök, de nem kell semmi köszönöm. Szóval, már mi van? Robiról van szó? Honnan veszed? Hát Robi haveri, vagy mi másért keresnél? Ja, ez igaz. Szóval? Csak felkeresett egy furafazon, és a Robi után érdeklődött. Ti kinek beszéltetek rólam, vagy úgy egyáltalán? Robi faterjával beszéltünk, kétszer is feljött. Senki mással? Senkivel. De ha Robi hetekre eltűnik, szerintem számítani lehet arra, hogy valaki keresni fogja. Szóval? Nem tetszett nekem ez a fazon. Ráadásul a Robi is azt mondta, hogy nem is ismeri. Te beszéltél Robival? Csak telefonon. Aha. Akkor mondd meg Robinak, hogy hívja fel a faterját, nem fog állni a keresésével. Jól van, beszélek vele, akkor megmondom. Jól van. Jó, hogy jöttél azért. Kösz idegen. Jó éjszakát, szia! A rejtett kamerás felvétel láttán Ricsi úgy dönt, hogy beszél Robi édesapjával. Jó napot! Jó napot! Örülök, hogy ilyen gyorsan el tudott jönni. Kivettem itt egy szállodai szobát, hogyha esetleg szükség lenne rám. Na, szóval érti. Na, mondja már. Szóval a kamerák felvételéből kiderült, hogy Robi jól van és tartja a kapcsolatot Kornéllal. Na, ezt jó hallani. Viszont az is feltételezhető, hogy nem véletlenül titkolja a tartózkodási helyét. Úgy érti, hogy szándékosan bujkál előlem? Hát van rá esély. Szeretné, hogy így is folytassuk a nyomozást? Hát persze, hogy szeretném. Azért, mert maguk azt feltételezik, hogy szándékosan bujkál előlem a fiamattól, én még szeretném megtalálni. Na jó, de nem lehet, hogy esetleg a kapcsolatuk meg... Én azért fogadtam fel magukat, hogy megtalálják nekem Robit. És nem azért, hogy itt a családi pszichológust játsszák. Értve vagyok? Találják meg nekem a fiamat. Rendben. Maguknak az a dolga, hogy megtalálják nekem Robit. Világos? És ezt nem szeretném még egyszer elmondani. Oké. Egy kicsit elkapott a hév. Ingerültebb lettem a kelleténél, nagyon jól tudom. De nekem bizonyosság kell. Tudnom kell Robiról, hogy él. A találkozó után Ricsi jobbnak látta, ha Gábort is tájékoztatja a történtekről. Úgy érzi, hogy Szilárd nem ok nélkül volt olyan izgatott, lehet, hogy az ügy komolyabb, mint azt gondolták. Na, mit akartál mondani? Úgy tűnik, az apa nem adja fel a keresést. Helyes, jól tette. És szólhattál volna, mielőtt beszélsz vele. Most ezt miért mondod? Szörföltem a neten, és Tomori Robi közösségi oldala 1,5 hónapja érintetlen. Pont akkor lépett le? Igen, ha az ember lelép, akkor kikapcsolja a mobilját, vagy nem veszik fel. De hogyha közösségi oldalakon szokott szörfölni, azt nem hagyja abba csak úgy. Akkor szerinted Robinak mégis baja van, és Kornél hazudott az albérlőknek? Igen, fönnáll a lehetősége, hogy valami komolyabb baja esett. Hát ennek utána kell nézni. Te kövess Kornélt, én meg keresgélek tovább. Hát, ha találunk valamit, na ciao. Hello. A kutatások szerint a kamaszok életét nem a Csonka család befolyásolja negatívan, hanem a vállás maga, illetve a vállás előtti helyzet. Elképzelhető, hogy a Tomori gyerek csak meg akarja leckéztetni az apját, de sajnos az is előfordulhat, hogy ennél sokkal komolyabb a helyzet. Ricsi másnap reggel követni kezdi Kornélt. Abban bízik, hogy a fiún keresztül Robi nyomára akadhat. Te meg ki vagy? A megbízó kérésére elkezdtem figyelni Kornélt. Nem számítottam nagyobb eredményre, csak arra, hogy felkavarjuk az állóvizet és lépni fog. Ricsi egész nap követte a fiút. Este egy idegenre lesz figyelmes, akivel Kornél egy galéria előtt találkozott.
életbe. Ha az a srác Robi volt, triplán dühös leszek. Meg kell tudnom, körül kell nézzek még itt a galériában. Ricsi minden eshetőségre felkészülve tart néhány váltásruhát az autóban. Így könnyedén álcázza magát, ha szükséges. Jó napot, segíthetek? Jó napot kívánok! Szegedi Ferenc magánnyomozó vagyok a Hungarobiztől. Bizonyára hallott már a cégünkről. Hogyne hallottam, de nekünk már van biztosításunk. Nem kötvényeket szeretnék eladni magának. Tudja, a cégünket csak akkor értesítik, mikor nagy gond van. Információkat gyűjtök. Szívesen adok önnek felvilágosítást, feltéve, ha ezzel nem sértem senkinek a jogait. A jogait? Ilyen csak amerikai filmekben van. Hát nézze, én nem nagyon nézek tévét. Rendben. Egy sértett ügyében járok el. A kerületben feltörtek egy lakást 3 napja, ami Tomori Róbert nevén van, de a rendőrség nem találja a tulajdonost. Robi lakását feltörték? Sajnos ez a helyzet. Ráadásul úgy tűnik, hogy a rablóknak elég sok idejük volt, úgyhogy gyakorlatilag az egész lakást kipakolták. Úristen, hová halad ez a világ? Tudja, az én időmben ilyesmi azért nem igen fordult elő. Hát igen. A gyerekkorunkban azért még az utcákon is biztonságban érezte magát az ember. Ja. Tudja, Robinak a lakásában találtunk egy jegyzetet, amin az önök címe volt rajta, és gondoltam, hogy esetleg ismerik itt. Hát nézze, ismerem Robi, gyakran beszokott ide járni. Nagyon értelmes gyerek. Kortársakról, festészetről szoktunk beszélgetni. És nem tudná esetleg megadni az elérhetőségét, mert úgy tűnik, hogy a mobiltelefonját is ellopták. Hát az sajnos nem, de üzenetet szívesen átadok neki, ha legközelebb jön. És ez mikor lesz? Hát nem tudom, talán a jövő héten. Épp most járt itt, és azért annyira gyakran nem szokott bejönni. Értem. Akkor, ha találkozik vele, mondja meg neki, hogy sürgősen menjen hozzá. Feltétlenül szólok neki. Köszönöm. Ennyit tudok segíteni. Kérem, viszontlátás. Viszontlátás. Robi él és jól van. Ezek szerint őt követtem idáig. Szerencsére Gábor félelmei nem igazolódtak be. A nyomozók csapdát állítanak Robinak. Miért, mi történt? Ott van Robi, indulj és csap le rá. A fiú előkerül, de hallani sem akar apjáról. Csak adj 5 percet egy sör mellett, különben apás sosem száll erről. Csak 5 perc, utána eltűnik az életem. Szilárd, az elvált vidéki vállalkozó meglátogatja egyetemista fiát Budapesten. De Robi nincs itthon. 2 hónapja nem láttam, és nem is beszéltünk. Az apa rosszat sejt, ezért magánnyomozókat fogad. Ráállítom a legjobb emberemet. A nyomozók megfigyelik az albérlőket. Ha Robi hetekre eltűnik, szerintem számítani lehet arra, hogy valaki keresni fogja. A nyomok egy galériához vezetnek, ahol úgy tűnik ismerik Robit. Ha találkozik vele, mondja meg neki, hogy sürgősen menjen hozzá. Feltétlenül szólok neki. Degáik nem is sejtik, hogy a magánnyomozó üzenete egy lavinát indított el, és új irányba terelte az eseményeket. Ez alatt Ricsi a galéria előtt várakozik, bízva, hogy Robi ismét felbukkan. Nem látunk. Ja, én sem. Engem meg beugrattak. Mivel? Azzal, hogy kirabolták a lakást. Visszaköltözöm? Eszembe sincs. De hallod, nem tudom, mi folyik itt. Először Kornél felhív azzal, hogy valami ismeretlen vissza akarja nekem fizetni a tartozását. Utána meg valami ügynök keres a galériásnál. Apát keres. Biztos, hogy az egész mögött. Nem lepődnék meg. És most mit akarsz tenni? Elméreztem, amikor meghaltam. Azonnal indulj az albérletbe. Miért, mi történt? Ott van Robi, indulj és csap le rá. Az apát értesítetted? Hogyne, persze. Jó.
ötlet. De te beszéled leginkább a fateronnal. Mert már próbáltam. Szerinted lehetetlen. Úgy tűnt aggódik, érted? Akkora balhét csinált. De gyere, már tetszik. Hidd el, nekem csak a pénzért aggódik. Láttad volna, mit művelt anyámmal, az esetben kidobta volna az utcára. Oké, ezt nem tudhatom. Szörnyű volt. Búdó fajtának tűnt. Hidd el, szerintem nem állam még nem talál meg. Előbb ugrom ki az ablakon. És ez is egy hülye ötlet. Az okatalankodás. Ez ki a francája? Elrogyok. Hello. Hello. Robit keresem. Nincs itthon. Ne hülyeskedj, az előbb láttam a lépcsőházban. Te ki vagy? Egy csoporttársa. Ne rögtest el jobban. Na jó, figyelj, mutasd meg hol. A hálószobában. Van pénzed? Van, persze. Jó. Cső. Hé, Robi! Így még nem vertek át sohasem. Dühös is vagyok magamra. Megint szem elől tévesztettem Robit. Mire Tomori Szilárd megérkezett Robi lakásához, a fiú eltűnt. Csak a rejtett kamerák felvételei bizonyítják, hogy ott járt és épségben van. Most figyelj. Tessék, itt folytatódik. Tehát, amint látja, megtaláltuk a fiát. Él és egészséges, és azt is kiderítettük, hogy ön miatt tűnt el. Mik a tervei? A terveim? Találkozni akarok a gyerekemmel. Ezek a terveim. Értem. Hozzanak össze vele egy találkozót. Kapják el. Mi nem fejvadász cég vagyunk, uram. Ezzel bíztam meg magukat. Erre maga ideálít egy felvétellel, amin azt látom, hogy a fiam már megint megszökött a nyomozója elől. Maguknak az volt a dolguk, hogy életnagyságban megtalálják nekem. És mi ezt meg is tettük. Akkor találják meg nekem még egyszer! Tudni akarom, hogy merre jár. Tudni akarom, hogy miért nem tanul. Tudni akarom, hogy lövi magát, vagy lányokra szórja el a pénzemet. Én mindent tudni akarok róla. Uram, én nem egy laza mozizásra vágytam, amikor megbíztam magukat ezzel a munkával. Azzal megnyugtatom, ha azt mondom, hogy biztos vagyok benne, hogy a fia nem droghasználó? Hát az se jobb, hogyha terjesztő. Vagy mit tudom én, milyen társaságokba keveredett bele. Csak azt nem értem, hogy miért akar előlem ilyen makacsul eltűnni. Magának vannak gyerekei? Nincs. Értse meg, nekem már csak Robi van. Én tudom, hogy nagyon sok mindent elrontottam. Lehet, hogy most is éppen elcseszek valamit. De értse meg, nekem tudnom kell, hogy mi van vele. Kérem, segítsen. Rendben van. Beszélünk vele személyesen. De azt nem tudom ígérni, hogy ő is beszél majd magával. Nem verhetjük bilincsbe, és nem vezethetjük maga elé. Bár nem tűnt úgy, de engem ez a felvétel egy kicsit megnyugtatott. Azt láttam rajta, hogy Robi egészséges. De nem akarom, hogy a fiam eltűnjön. Szeretnék tudni mindent arról, hogy ő mit képzel a jövőről. Ricsi úgy dönt, a galériánál folytatja a megfigyelést. Reméli, hogy Robi ismét feltűnik a környéken. Hello, Robi! Engedj el! Robi, nyugodj meg, mindent elmondok neked. Csak adj 5 percet egy sör mellett, különben apád sosem száll el róla. Csak 5 perc, utána eltűnök az életem. Rendben van, de nem kell a sör. Mondd el most. Ahogy gondolod. Először is mi közöd van az apámhoz? És miért hazudtad azt, hogy kölcsönadtam neked egy motorra? Csak kitaláltuk az egészet, egy magánnyomozó irodának dolgozunk.
Apád kért meg, hogy keressünk meg téged. Amint látod, sikerült. Ja, ebben még nincs rutinom. Hát, ha gondolod, adhatok ebbe is kétkészű tanácsokat. Rendben van. Szóval? Szóval megtaláltunk, és elmondtuk apádnak, hogy veled minden rendben van. De azt is, hogy valószínűleg előre menekülsz. Én sosem menekültem előle, csak ez a helyzet megzavart. Nem lehet, hogy feltámadtak benne az apai érzések? Ugyan már. Nézd, az emberek idővel változnak, szentimentálisabbak lesznek, és ha nem így van, akkor is le kell ülnöd vele beszélgetni. Ha gondolod, bemegyünk az irodába, ott leszek én is, és a főnököm is. Én nem félek az apámtól. Jó, de egy irányított környezetben azért minden egyszerűbb. Ha kettesbe akartok menni, maradni, akkor elmegyünk. Hogyha eleged van az egészből, akkor feltartjuk. De ha egyszer nem nézel a szemébe, akkor ennek az egésznek sose lesz vége. Hát egyelőre csak annyit mondhatok, hogy meggondolom. Jó, bárhogy is döntesz, hívjál fel. Teljesen őszintén beszéltem. Azt hiszem, Robi megértette. Nem buta srác. Át fogja gondolni. Robi végül úgy döntött, hogy él az ajánlattal, és a magánnyomozók irodájában találkozik az apjával. Felhívta Ricsit, és megbeszélt vele egy időpontot. Balko Gábor. Tóri Róbert. Hello, apa. Szervusz. Szerintem üljünk le. Gyere. Köszönöm. Na, hát akkor remélem, hogy ránk nem lesz szükség. Átmenjünk a szomszéd szobába. Köszönöm. Beszélgessenek. Miért tűntél el? Mert nem nekem való a jog, és nem akartam összeveszni veled. Tehát én azt hittem... Nem, én ezt sosem szerettem volna, csak nem mertem nemet mondani. És akkor most? A képzőművészetire szeretnék menni. Majd jövőre pályázom. Értem. A festészet érdekel, apa. Van egy mentorom, aki szerint tehetséges vagyok. Ez érdekel, és nem akarom feladni ezt az álmomat csak azért, mert te jogásznak vagy hajlandó csak látni. Én csak azt szerettem volna, hogy boldog legyél. Ugyan már, apa. Tényleg. Hidd el nekem, hogyha meg tudnám változtatni a múltat, akkor megtenném. Az elmúlt napokban, amikor azzal voltam elfoglalva, hogy te egyáltalán élsz-e, akkor sokkal fontosabbnak tűnt nekem az, hogy te boldog legyél, mint az én dolgaim. Én átgondoltam ezt az egészet is, és azt hiszem, nagyon sok mindent elrontottam. És anya? Anyádnak kb. 150 év kell még, mire megbocsát. Úgyhogy nem is erőlködöm. Én úgy gondolom, hogy mindent én rontottam el. Az én tapasztalatom az, hogy a dolgok nem egy csapásra változnak meg. Minden hosszú út egy kis lépéssel kezdődik. Eltelt néhány hónap, és azóta apa és fia jó pár újabb lépést megtett a hosszú úton. Ez igen. Apa tényleg megváltozott. Először el sem akartam hinni, de kért tőlem egy képet és kirakta otthon. Ezek után a jogi egyetemről szó sem volt, és még anyának is küldött egy csokor virágot születésnapja alkalmából. Régen festetted ezt? Ja, ezt eléggé régen, úgy... nem tudom, fél éve. Azt hiszem, most már kezdjük egyre jobban megérteni egymást a fiammal. Visszaköltözött a lakásába, és ezt én egy jelnek fogom fel. El kell fogadnom őt olyannak, amilyen. Nem akarok rákényszeríteni semmit. Azt hiszem, hagynom kell, hogy úgy élje az életét, hogy boldog legyen. Mert hogy ezzel boldoggá tesz engem is, meg az anyját is. És ez így van jó.